hogy adják, törvény van erről, amennyiben nem adják ki, akkor ez bűnpártolás. Adják ki az adatait. Kinek? Aki azt mondta, hogy mi nem vehetünk részt ezen a nyilvános rendezvényen. Nyilvános rendezvényen. És az életmenetén miatt megnyertünk egy pontosan ugyanilyen feladat. Ez az ön útlevele? Igen, az. Jó, akkor doktor Fülöp Tibor voltam, 1347, RFK. Jó, legyen szíves, igazoltassa azt a személyt, aki azt mondja, hogy a nyilvános rendezvényen nem vehetünk részt. Szeretném feljelenteni a szabad gyülekezési és véleménynyilvánítási jogunk megsértése miatt. Legyen szíves, igazoltassa. Ki volt az, aki ezt meg... Akkor bemehetünk, mert nem sérthetünk meg semmit. Zártkörű rendezvényre csak a zártkörű rendezvénynek a szervezője... Nem zártkörű, nem zártkörű. Nem zártkörű a rendezvény. Nem zártkörű. Jó, hát ön szerint nyilvános rendezvény. Jó. De ezt nem magad ön... Akkor viszont önt fogom feljelenteni hivatali hatalommal való visszaélés miatt. Hivatali... Az első az azért volt, mert nem mutatkozott be normálisan, napszaknak ennek megfelelően nem tisztelget, nem közölte velem az igazoltatás okát és célját, mellesleg meg testi kényszert alkalmazott. Testi kényszert alkalmazott. Igen, megragadta. Hátrafogta a kezemet és kilögdösölt. Nagyszerű. Hajlandóak eltávozni békésen? Honnan? Az utcán vagyunk. A Lilium utca 41-nél vagyunk. Semmiképpen nem fognak menni. Szeretnénk visszamenni és inni egy sört. Amilyen szándékkal érkeztünk. Ne. Ön szerint bármilyen szabálysértést vagy bűncselekményre utaló cselekményt elkövettünk? Legyen szíves, válaszoljon. Bűncselekményt vagy szabálysértésre utaló dolgot elkövettünk? Na, akkor hagyjanak minket békén. Menjenek el önök. Közterületen állunk, menjenek el önök. Viszontlátásra. Jó. Ismerik a Jóliót sietesen. Én? Hát igen, hát azért hogy vegyél, kit érdekel. Én mit képzel? Tegyél fel az internet. Ne haragudjon uram, megengedtem, hogy tegezzem. Megengedtem? Etikai vétség. Nem? Olvasta a rendőrség etikai kódexét? Mi maga valami ügyvéd? Mi köze van magának ehhez? És magának ahhoz, hogy én mit mondtam? Letegezett. Én nem hallottam. De én hallottam, és a kamera is hozzám. Igen, valószínű. Igen. Háttal? Igen, háttal. Háttal állt, amikor beszélt. Tehát már hazudik is, mint a vízfolyás. Gratulálok. Akkor tovább még játszik a kameramant, vagy pedig hajlandóak eltávozni? Játszom a kameramant. Jó, akkor játszok tovább. Jó. Uraim, akkor álljunk fel a felállítás helyeket. Visszamehetünk és írhatunk egy sört, ellenben nem. Nem? Jó. Ha nem, akkor miért nem? Nem beszélnek. Ígyunk egy sört. Ígyunk. Igen? Mire szeretne megkérni? Ihatok egy sört a nyilvános rendezvényen, vagy nem? Uram, megkérni. Ne arra ugye nem. 26 4 32. Legyen szíves, aki azt mondta, hogy nem vagyunk kívánatosak, azt igazoltatná, ezt szeretnénk feljelenteni a rendőrnek kötelessége. Nem igazoltatják? Nem igazoltatják? Akkor szeretnék fölvenni az arcát, legyen szíves. Azonnal hagyj el a helyiséget. Jó? De miért? Ez egy... Azért, mert azt mondtam, hogy hagyj el. Azért? Igen. Ne haragudjon. Már felírtam. De én nem írtam föl, nem látom. Mondaná számot, mert nem már látom. Mondtam, rosszul lát. Fülöp Tibor, 1347 még mindig. Igen? És legyen szíves, fáradjon kívül, a sárga az már közterületi szál. Jó, ez a sárga. Tehát ne a számba álljon, legyen szíves. Nem a szájában. Álljon már arrébb egy pillanat. De a sárga hát álljon már meg egy fél méter, tartson. De ne arra, ugye ne érjen hozzá, mert testi kényszer. És az nem testi kényszer, hogy az órát az óronhoz teszi? Az nem. Na, hát mert nem érek magához. Nem, ők a melegek, ők ott. Nem utok. Ezt támadásnak veszem. Még egyszer, hogyha így támadásnak veszi. Támadásnak veszi. Igen, még egyszer, akkor igen? Akkor mit csinál? Én nem is értem már, hogy maga miről beszél. Nem? Nem. Jó, majd a felvétel értem. Igen. Felvétel, nem felvétel, kameraman vagy. Nem vagyok ennek az estének a főszervezője. Főszervezőre tud beszélni. Jó napot kívánok, Kulác Zoltán vagyok az egész estének a főszervezője. Na most én a saját hatáskörömben arra kérem önöket, hogy ne akarjanak bejönni a rendezvényünkre, hanem... A Magyar Köztársaság területén önnek nincsen hatásköre. Miért van?
Mert ez a mi rendezvényünk, és a rendezvény szervezőjeként én meghatározhatom, hogy ki az, akinek a belépése. Ne arra, hogy ez egy zárt körű rendezvény, vagy nyilvános rendezvény? Ez egy olyan rendezvény, ahol a szervezők a saját diszkréciójukban határozzák. Zárt körű vagy nyilvános rendezvény? Ha ezt a mondatot nem értem, a saját diszkréciójukban. Zárt körű vagy nyilvános? Ez mit jelent pontosan a saját diszkréciójukban? Tehát két szervező összeül és diszkréten megbeszélik, igazából itt most elemezhetjük a mondatot. De nincs értelme a mondatodnak. Az lehetséges. Én arra kértem önöket, hogy távozzanak. De te annyival jobb arc, hogy a többiek nem látnák be, hogy nincs értelme a mondataidnak. Te legalább belátod, hogy nincs értelme annak, amit mondasz, mert olyan idegen eredetű szavakat használsz, aminek a jelentését nem ismered, mégiscsak mondod. Tudod, mit jelent az, hogy diszkréció? Ebben a helyzetben, ebben az élethelyzetben a diszkréció nem használható, hiszen ha te azt mondod, hogy a rendezők saját diszkréciókban úgy határoztak, ezt úgy tudom én értelmezni, a saját jogkörükben úgy határoztak. Nincs jogkörük. Jogkörödről beszél? Jogköröd nincs magánterületben. Nem, arról a jogkörömről beszélek, hogy én, mint ennek az estének a főszervezője, meghatározhatom, hogy ki az, akit beengedek, és ki az, akit nem engedek. Megindokolnád, hogy miért nem engedsz? Mert föl fogunk jelenteni ugyanis, mert nem csináltunk semmi, se bűncselekményt, se szabálysértést, nem követtünk el. A ruhánk szerint kirekeszteszünk? Te kirekesztő vagy? Kirekesztő vagy? Én nem rekedtem ki önöket. Igen, kirekesztő rendezvény, nem zárt körű. Az interneten meg lett hirdetve nyilvános rendezvény. Akkor mitől zárt körű? Elmondom neked, én rendezvény szervezést tanultam, egy rendezvény, ez a doktor úrral megpróbáltam megbeszélni, nem figyelt rám, a rendőrről beszélünk, hogy a rendezvény nem attól válik zárt körűvé, hogy az 3 darab iszonyat betonfallal és mindenféle aknavetővel körbeveszed, meg a közepébe mindenféle iszonyat termeket helyezel el, ahol zsidókat el lehet gázosítani, aztán elégetni, azt fölküldeni az égbe. Ettől még nem válik magánjellegűvé a rendezvény. Tudod, mitől válik? Ezt jogilag le kell fektetni. Úgy kell megcsinálni a reklámját, a rendezőket úgy kell fölállítani, és minden egyes embert, aki bejön, le kell csekkolni. Hallottál már arról, hogy face control? Ez hivatalosan használatos dolog. Én simán bementem és sört követeltem, senki nem állt elém. Hol volt a face control? A bejárati ajtónál van a face. De akkor itt én nem élünk sör. De nem akartam bemenni, bazd meg, odaálltam ahhoz a sörpulthoz. Nem fogyaszthatunk a rendezvényt. De megnyugtatlak, az előző hasonlattal azért éltem, hogy most elmondjam neked, hogy amikor mi nagy betonfalakat építünk, körbevesszük aknavetőkkel, és a közepébe fölépítünk nagy darab házakat, ahol zsidókat elégetünk, majd beküldjük a hűsnek, akkor téged nem, hogy kérünk, hanem viszünk. Nyugodj meg! Akkor majd találkozunk a Kurucsinkon. Na, szia! Tudom, de hogy lehet megvédeni egy kicsit?